Ó, felveszem a SpongeBobos pólómat. SpongeBob. Miért nem működik az egerem játékon belül, vad? Nem műkszik. Nem, majd játékon belül működik a menüben. What? Megkukolhatom? Nem, meg kikrassolt a játék, vad? Megkukulom. I think az OBS... Kikrasolt. Az OBS szerintem nem kedveli a játékot. OB. OB. Kikrasolt a játék. What? GTA Kikrasolt. Shaw, why are you not responding? Responding. Na jó, akkor újraindítjuk. Milyen lesz poindingolom őt? Újraindítjuk, most még megy a felvétel fekete képernyőbe. Nigériai? Tényleg, és Barbara elvtárs nem lehet most itt, mert szegénynek eltörött a lába. Amúgy nem, de nem baj. Nem tudom. Pokémon? Kitörött a Barbara poka. Tegnap ezzel idegesítettem, mikor Skype-oltunk valakivel, mindenre így én elkezdtem érdekelni a Pokémon-tól, hát aztán ő is elkezdte, és akkor én mindig csak ezt mondtam mindenre, Pokémon? Mit tudom, hogy elkezdi, hogy terráriázunk? Pokémon? Ó, te nalbasz, Charmander a legjobb. Raichu. Az. Most elvileg az OBS most veszi. I don't care. I don't care, what? You don't care. Miért nem kerrelek a nézőkre? Szerintem az OBS nem fogja kedvelni a götőát. What? Obi. Obi. Uborka. Nem. Egyértelműen nem kedveli a götőát. Götő a Stól András. Götő a Stól András. Fabulus? No. Szerinted a Götő a Stól Andrást? Götő a Stól András. Ja. Így bitte Götő a... What? Na, akkor nem götőázni fogunk, hanem a leg-MLG-b játékélményt fogjuk nektek nyújtani, miközben Balázs zolozik. Ugye? Ugye Balázs? Igen. De jó. Sims? Nem. Nekem van Sims 4-em. Nekem si. Neked sid van? Ja. Hát bullshit. Nem, a GTA Stól Andrásozni akarok, de az meg nem működik. Nem működik Stól András. Nem. Ó, repol Stól András. Reprotoljuk. Várjál, most lehet, hogy működik. Gyerünk, Andi! Töltsébe töltött hurka. Töltsébe töltött kurva. What? Ez annyira régi ez a játék, hogy már nem, nincs is jobb az OBS-szel. Obi. Obi. Uborka. Ubi. Így. Ubisoft. Kovászos Ubisoft. Kovászos Ubisoft. Kovászos Ubisoft. Wow. Kovi Ubisoft. Kovi Ubisoft. Kovi Ubisoft. Kovi Ubibis. Kovi Ubisoft. Van erős passzúj, ami Csilics Bob, de I don't care. Te Kovi Ubisoft. Kovi Ubisoft. Körökre Kovi Ubisoft. Körökre Kovi Ubisoft. Nem tudok GTA-zni, én még akkor is felteszem ezt a videót, mert... Gátia. Gátia. Tudsz Gátiázni? Stól András. Stól András. Gátia Stól András. I think. Gátia Stól András. Jó van, de akkor mivel kéne játszani, amivel jobban az OBS? OB. Photoshopozzunk. Nem. OB Tampion. Én veszélyes vagyok Photoshoppal, szóval nem. Photocop. Photocop. Akkor meg C1.6-ozzunk. Shop fotó. Nem, a C1.6 az nem, az túl MLG játék ez. Te csögó. Vegyük fel az OBS-sel a Frapset. What? I think I'm a genius. Lolozzunk? Nope. Mik vannak itt nekem játékok? Azt a úristen. Nekem miért van fent a izé? Spelunky. Fab. Akkor spelunkizzunk. Ó, minden Mi megvan van oldva. Dubikecske. Remélem, hogy a spelunkival azért jó van ez a cucc. Na, akkor a fekete képernyőt azt le kell izélni. Ne legyél fekete képernyő, te GTA Stól András, nem mutass a spelunkit. GTA Stól András. Most mutatja a spelunkit? Nem mutatja a spelunkit. Ja, de mutatja a spelunkit. Meg kell nézni Stól Andrást. Na jó, akkor spelunkizzunk.
Spelunky. Götö a Stól András. András.stol.buzi.com. Spelunkyban nagyon MLG vagyok, mindig megrog a első szinten. Fabulus. A bulus. Ha már ennyire fabulusok vagyunk, akkor menjünk a csaj karakterre. Fap. Menjünk a Dagi csajjal, aki A Digi Ladyvel? Igen, aki ilyen lila izébe van. A kövimuf. És mikor mászik le a kötele, mutatja a fenekét, what? What? I don't know. Mindegy. Miért van egy piás üveg a ajtó mellett? What? For I know. Igaz. Most ezek itt a kezükkel pörgetnek távkapcsolattal egy kört, ami nagyon-nagyon kekszi, és most itt vagyok a játékba. És hogy is kell játszani már? Vagy 5 éve nem játszottam. Stól Andrással? Ott egy pauk! Pauk? Ott egy ninja! Már 5 éve nem játszott a Stól Andrással? Nem, ez nem Stól András, ez Spelunky. Spelunky? Aha. Itt egy kutya. A Stól András nem szereti a géped. Na, a gépemet szereti, mert a gép olyan elindul, csak az OBS nem szereti. OB Stól András. OBS Stól András. Kaptam bombát a kutyával. What? Mi lent elég van nyílt csapdákkal, meg ninjákkal, akik nem ninják, nem csontvázok, csak hirtelen azt mondom, hogy ninja. Én nagyon MLG vagyok ebbe a játékba. Már is vesztettem egy életet. Kutya, menjél! Kutya, ne halljál meg! Ó, de nab. Majdnem meghalt. Jön a Danavir! Az igen! Nem is mozdultam, csak ugráltam és megöltem 2 Danavért, úgyhogy csak 1 HP-t vesztettem, de most leestem és 1 HP maradt, mindjárt megdöglök. What? 3-2-3-ban állok. Én mondtam, hogy nagyon OP vagyok ebben a játékban. Fabulus. Persze, menjünk a következő levelre. Itt egy láda. Dick, ott egy láda. I don't need láda. Mert abban halottak vannak, nem? Kincs. Halott kecskék vannak a fabulus Itt egy ládákban. boltos. Azt tudom, hogy meg tudom ölni. Penny! What? Megölt a boltos. Ez egy remek kör volt. Játszunk újra? Itt egy csontváz ninja. Na jó, de most komolyan Ott játszunk. bejarv. Én nem tudok komolyan játszani. Ott a kuta, de azt meg hogy szedem ki onnan a kutát? Kuta? Pauk! Nem is láttam a paukat. Majd láttam, csak nem hittem, hogy onnan leasszaszínozik, de igen. Ne, itt jön a Danavir. Ó, meghalt a Danavir. Takár. És hogy mindig az a kolompárral játszol? Ja, Spelunky. What is the Spelunky? Egy ilyen rogulike. A rugulike? Rogulike. Ó, já! Megnézed a videót. Ami már 8 perce megy, és most kezdtem kb. Játszani. Ja? Mert Stól Andrással szórakoztunk. Stól András. Tudok venni fényképezőgépet. Kinek kell Stól Andrásosat? Aha. És kajak tudok venni. Szerintem én veszek egy ilyen pókháló fegyvert. Fabulus? Van pókháló fegyverem? Bók? Pók. Pauk, tudod? Spiderman. Hi. Ezzel le tudom már MLG-zni a pókokat. A pókok nem mondta pókháló. Az milyen logikai eszmefuttatás volt. Tűn! Ne szedd el nevér. Ez nem is sebzi őket, csak lassítja. Ez egy nab. Erre költöttem 2000 dolcsit. Kajak 2000 volt. Hó. Viszont beragadt egy kígyó a pókhálomba. Fabulus? Ha ez a csaj, ez nagyon fabulus. Nagyon rondán néz ki. És most leugrott egy pauk, ami rám hat a paukháló. Logikai eszmefuttatás. És most felérett egy csontváz, és most itt egy Danavir. A Danavir nem tudom lőni, mert rapul. A Danavir rapul. Ton! Leemelgíztem a csontit. Aki egy ninja. Elkapom azt a kis műdildót. What? Die, Motherfucker! I don't know what I'm doing. I'm dead. You don't know. I'm almost dead. 1 HP-m van. Bim! Nem haltam meg. Akkor meg futás erről a szintről. Senkinek kell ez a level, mert level. Level. Viszketingel a kezem.
Nem tudom megvakaringolni. I can't vakaringol, már kéz. Itt egy kutya, akitől lehet nyalást kérni. What? Piros függöny mellett. Ez félreérthető a little bit. Kutya. A kutyát nem tudok nyalást kérni, mert nincsen $8000. Hú! Lástam! Itt van minden szörny! What? Meghaltam. Nem mutatod Kupernyő meg, hogy megjosztás vagy mit kockulolsz? Megvinje, álljál. Kupernyő. Itt a skipe. És aztán hogy kell? Ja, itt kell. Kapárnyom megosztás. Kupernyő. Indítás. Viszketingen. És Mi a rekt? Ezt kockulom. Jó, te egy ilyen nagyon beles kislédi vagy. Igen, és ilyen nagyon ronda. Ezt választottam, mert ez a legrondább. És egy literkő Ott van egy nálad. kígyó. És van nálad egy literkő. Igen. És az Van van te egy fent kis egy kolbi kígyoló. kígyó. Kígyoló. Jó, de beriesz vagy. I know. Felírett a ninja. Cső ninja. Nagyon fabulus vagy. Bulus, úristen. Egy ronda kislány és egy kavics. Valamelyik kő színes, az még sokat ér. Egy ronda kislány vagy és egy ronda kő. Befestették vízfestékkel és sokat ér. Te egy punk kislány vagy. De én most az aggolingolok. Pú! De nagyon bedesz játék, most egy koponyával dobálod meg őket. Aha. A tüske az csak akkor sebez, ha ráásál, de amúgy átsétálsz rajta. Logic. Nagyon fabulus vagy. Ez nem úgy ment, ahogy terveztem. Nem. Elegyi! Au. Ne! Itt a ninja! Oké, mindig nem tudom miért ninja. Fabulus. Remegyek a kutyája, mert az megpuszil a pálya végén. De kajak, figyeld! Fabulus. Mindjárt jön a keksi time. Bemegyek. Keksi time. Igen, figyeld! Dön. Figyeld! És most kaptam egy HP-t. Azért logic. Lehet beállítani azt is, hogy csaj vagy pasi legyen ott, de a kutya az sokkal fabulusabb. De Szári macka. A macska az nem lehet. Szia! What? Itt is egy Béla. És újraéled, de levertem a atomlábammal, amit nem csodálok, hogy atomlábammal vagy... Tehát nem csodálom, hogy atomlábam van, mert vagy 30 000 kiló vagyok, I guess. Ott egy József. Szia József! József köpköd. Szerintem beteg. Hogy is kell élsz a féből lesz? Mi? Fabulus. Gyere ide! Hogy kell legnasz a fabulus? Nem tudom. Fabulus, azt hiszem. Másolsz. Megint meghaltam. I'm too MLG, I am too MLG for this game. Oh, yeah. No plus. Mi lesz a videó Túlság címe? se innök a me. Mi lesz a videó címe? Spelunkian GTA Stól András vitt Balázs. Stól András. Barbie örülni fog ennek a videónak. Stól András. 13 perce megy. Stól András. Ott egy nyíl. Az mire jó neked? Van iránytű, mutatja, hogy hol van a kijárat. Stól Na, túl András. sokáig vagy itt, akkor jön egy szellembácsi. Aki nagyon szellemes. És meg fog téged fampingolni? Igen. Oldalról, nem is hátból. Oldalról megrak téged a Szele bácsi. Aki nagyon szellemes. Mind mindig. Megrak téged a szellemes bácsi. Azért az Matrix volt. Nekem meghal a tureten, 42 höpője van. Nekem hogy van még mindig 4 HP-m? What? Úgyhogy egy csúnya kislány vagy egy bányában. De majd úgy értem, hogy én mindig elvesztem, és kb. 1 HP-m lesz. Hát azért, mert mondom, egy csúnya kislány vagy egy bányában. Az is igaz. Én most MLG vagyok. De itt nem tudok lemenni, mert itt is nyílcsapda van, meg ott is. És a csúnya kislányoknak halál a vége. Hallod? Itt is nyílcsapda van, meg ott lent is. És bárhol megyek, meghalok. Ja nem, mert a csontit ki fogja lőni. What? Fabulus. 2 HP-t vesztem. Nem, 3-at. A bumeranghoz még nincs elég pénzem. De kár. Káros imacska gőzös, vad? Fabulus? This is a good game, csak nem tudok A vele Rekt 3 játszani. vs 1.
Ha 3 évesen simán túlélem és megölök valakit. És még ott van 2 lofáp és valaki, aki nem mer megölni engem. 3 vs1-ben simán túléled, de 1 vs1-ben megdöglesz. Igen, ezt nem értem. 3 vs1-ben simán megölök mindenkit és túlélem, 1 vs1-ben meg nem tudom megölni. Te túl OP vagy ez a játék, az úristen tényleg a vír. I don't like in the virus. Én egy Potatoes Warrior vagyok. Get in... What? Get interesting. És 9-2-ben állok, de golyó vagyok. Me on Google Plus. Google. Nobody uses Google Plus. Plus, what? Google Pussy. I have a English. Google Pussy. Fabulous. 1-2 kompleted? What? Jó haver, Google Pussy. Pussy. Google Pussy. Tánk! Kígyó volt benne? Átonzágban kígyó van benne. Azt már kilőtte. De jó, az hogy? 1 HP-m van. Pánk! Megint 2 esetben és valaki 2 rám flasheltek és még mindig élek. De 1 vs1-ben meg még mindig nap vagy. Igen. Nem, most már meg tudom ölni 1 vs1-ben. Ott egy koborsó. Az kell. Kobolsó? Koborsó. Borsó. Abba ízék vannak. Új Koborsó. karakterek. Nézd meg milyen fabulus karaktert kapok. Egy csúnya kislányt? Igen, egy ilyen dzsibót. Szipus kislány. Ó, Fab. megölt engem a kislány, what? Megölt téged a csúnya kislány? Megölt téged? De az nigériai kislány volt. De most unlockoltam és most mehetek vele. Ami semmi bónusz nem ad, csak még csúnyább. De az fekete kislány. Tudom. Nigériai kislány. Román. A roma. That was offensive. Kis roma kislány. I'm so sorry. No, I'm actually not. Olyan benne, hogy ilyen fura ijesztő kislányok emész. Anyád, az az orr, az egy zsidó volt. Itt a fabulus. Ez kalóz. What? Az egy kalóz zsidó kislány. I don't wanna be a kalóz. Csak De játszál vicceltem. azzal a fura csúnya Barbie-szerű kislánnyal. Most ezzel jövök, mert ez fabulus. De ne, a Barbie-szerű kislánnyal játsz. Az előbb azzal voltam. De az tényleg úgy lesz, mint Barbie. Aha, csak Barbie picit dagadtabb. Amúgy nem. Ez gonosz volt. De tényleg úgy néz ki Barbara kollega. Ja. Ki Orosz most tesó. nincs itt, mert eltölte a lábát. Kimeresztette a lábát egy izével. Egy meresztő eszközzel. Fuck you! Tokyo. No, Tokyo. I don't know what I'm talking about. Itt a kő. Kavics. Fabulus, megint 3 évesében túléltem, beszarok. És elvitte meg killt. Amúgy hogy tudod nézni a képernyő megosztás meg a izét egyszerre? Simán. Úgyhogy nem full screenben játszok, hanem oda tettem a Skype mellé. Ja, hogy? Hát unatkozom. Az, hogy a skip az nem loggoltatja, majd a képernyő megosztás nem loggoltatja nagyon durván a spelunkit, csak egy picit. Bár azért eléggé kicsi az FPS-em, nem baj. What? Why I am a Jeepo? I'm too fabulous for this game. Kexi sounds. Heh, I killed this kígyó. Uber fabulous. És átmentem ide. Szerintem ez egy zseniális videó. Csak megyek az alagútakban. És minden sarkon megállok, hát van ott néni. What? Te ilyen furán Nigéria kalóznéni vagy. Itt el tudok lopni egy ilyen szobort. Elkösöl ellen a szobort. Igen. És én el is fogom lopni, mert én ilyen nagyon jóló vagyok. Te kis zsidó Figyeld, vagy. hogy mi fog történni, ha ellopom a szobort. Te kis szoborkösöl Figyeld. zsidó vagy. Anyád! Az mi az a dörfész? Ó, az nem egy volt. Te meghalkózzal, tudom. És mi az a buzi hát, ami rajtad van? I don't know. De amúgy, hogyha megölte volna, majd hogyha ez a kő ez megölte volna a boltost, aki itt van alattunk, akkor a boltos az örökre mérgesett volna és shotgunnal öltözött volna, amíg meg nem döglök. A penis. Aha. Áken leugrik, I guess. Ó! Oké. Az nagyon menő kutyula volt. Tudom,
oda akartam neki adni, mert a pénzt ad azért a cuccéri, meg véletlenül pofán dobtam vele és leölt Sotival. True story. Pofándottad a kutyát, szegény Nem a kutyát, a boltost. Ja, én azt tettem. A kutya az nem lő le Sotival. De nyíllal, igen. What? És hogyha a fabulus kutya mi? mégis Figyelek lelősz mi? Sutival. I'm dead. Shake the ass, motherfucker. Szerintem én kikapcsolom ezt a Skype képernyő megosztást, sorry Balázs. No, pedig felcsigol engem ez a történet. De néha majdnem 60 FPS-en van, néha meg 1. Ami azért nem lehet túl jó a nézőknek, I guess. Nekem tetszik. Jó van. Jó, mondjuk szerintem ezt inkább hallgatni fogják, mint nézni. Mert Nekem tetszik. itt eljolózunk. Még bezsírunk a rögéstől, tehát... Figyeld, meg tudom ölni magam. Szob... Anyád. Figyeld, Hozzávágtam. De az a Rónak kislány, az annyira tetszik nekem. ezt hátba csinálja, nem oldalba. Az olyan igazi barbis volt. Ezt hátba csinálja, nem oldalba, a kígyó az jolontolja. Oldalba Emelt. rak... Emetnik rappernek, hátba csinálja, nem oldalba, a kígyó az meg jolontolja. What? What? Ki kell téged hívni a Hot 16 Challenge-re. Igen. Simán. Simán megcsinálod. Eddig egy feliratkozónk van, aki Barbie. Uh. I don't know why. Né, sosem 2 lesz. Eddig ez minőségi tartalom. Katu és egy negyed feliratkozód lesz. Tá jó. Ami lehet, hogy ma van azóta több is. Már rég nem néztem fel a csatornámra. A jelszót se tudom. Az de, rájöttem igazából, hogy mi a jelszóm. Elárulom, kecske kaki, amúgy nem. Dubstep Ignite. I don't know what is the jelzó. Jelzó, az. Pont az. Birtokos jelzó. Azt vettélük nyelvtanból, megint, pedig azt már vettük. Meg a minőségjelzőt, Kazványát. Azt mindenki tudni akarja, mert az olyan interesting. Nem megyek rá az aranyért, nekem van elég. Fabulus. Rikes tud resdon. Redös Dón. What? Felbugoltattam a pókot, what? Felzsigoltatod a pókodat? Ja. ez Pókzsigoló. nincs videó lesz. Minden 1/2. Aha, mindig Minden volt. megdöröglök, aztán hű. Jó, 12 killelem van és 2 halálom. Nekem 60 halálom is. 60? 666. Gaia. Gyere! Nekem csak 2. Pám! Amit earlybe halkóztam meg. Meg... És most van kikem. Szerinted mi van ebbe az üvegbe? Valami mesztelenül. Van. Én érzem, hogy az ott van. A fehér folyadékban. Én úgy meg akarom nézni ezt a Barbit. Kinyitod nekem? Egy HP. MLG. Ott egy nagy pauk. Nem, az pici. I'm still alive. How is this possible? Itt fog maradni. És gyipózásból élem az életem. Szia Kido. How are you doing, Kido? Kido, you're dead. You're not dead. You are dead. True story. What? Megint egy Kido. Hagyjál békén. Kövesi Károly. What? Gyere ide. Gyere ide. Gyere már ide. Ne legyen már ilyen tipó. Pom. És nem A aktiválta szipós a cigány. Az. Cőke cigány. Szipós. Cőke. A Szipós. cőke az fabulus. Szipós. Egy HP-val túlléptem. Szipós. 3 Fabulus cigány. V-be. Ui, repül a labdám. Köpködő Béla. Nem repülős köpködőbírás labdámban. Ne köpködőjé. Én alapból amúgy prő vagyok ebbe a játékba. Csak videóban nem tudom. Szóval fucking Já. Itt egy köcsög. Hozzávágtam a falhoz a köcsögöt. Szegény köcsög. Vagy válta, vagy what is this? Legyen köcsög.
Amúgy most elvileg már lehet hallani az én hangomat is a videóban, mert adtam egy kis hangosítást a mikrohullámú fónomra. Nagyon fabulus vagy amúgy. If you know what I mean. Itt Hink, te nagyon fabulus vagy. Kaptam egy ejtőernyőt, ami nagyon jó cucc. Amúgy nem. Fabulus. Megmutatom, hogy mire használta az ejtőernyő, remélem, hogy aktiválódik. És nem, Csak aktiválódik? csak aktiválódik. Majd, Csak aktivátor. majd a következő szintjen megmutyatom. Menjünk a következő szintre. Fabulus. Menjünk a következő szintre. És most... És most sem aktiválódott. Fab. Ó, nem esett a pauk. Ráadásul egy pauk. Ja. Paukon patyagolnak az Tudtam én, égből. hogy túl felhős a mai nap. Paukon potyogolnak az égből. Cloudy with a chance of pauks. Pauk eső esik. Ezt ma megint Hallelujah ellopom. is the rain. Hallod? Ezt ma megint ellopom ezt a izét, és a bolt alatt vagyunk amúgy egyébként. Elbújtál a Penny alatt? Aha. Ja. Ez Terrorist. bujocska. The bomb has been planted. Ez maga Ez van, QSS de bujocska. megkaptad a szobrot, akkor nyugodjál már jobbra. Ez az ejtőernyő, egy pelenkát aktivál. Pelenkát? Aha, nice pelenka by the way. Ez vágatlanul feltöltöm YouTube-ra. Ha! What? Fabulous? Liges to Dresden. Megint mindjárt meghalok, pedig most kezdtem el. I don't wanna live in this planet anymore, ahogy Barbara mondta tegnap. Tényleg még van egy tegnapi videó is, mint fel kéne rakni. Vagy nem úgy. Don't ért így félre, PLS. Fabulus. Már majdnem fél órája megy ez a videó, és GTA Stoll András, aztán meg spelunkistunk. De a GTA Stoll András az nem működött. True story. Stoll András nem működik. Stoll András. Menj innen. Itt egy bautos már megint. Penny. Be tudok trollkodni a boltosnak. Sí is le tud lőni. Az nem LG. Mert trollingolod? Na jó, ennyi lett volna ez a videó, szóval good bye. Goodbye.